Sokac és Schwab két jó barát. Ismét együtt bálozott a két történelmi nemzetiség, a horvát és a német Mohácson. Az ötletgazda Filákovics István, a Mohács Nemzetiségi Néptánc Együttes vezetője, egyik koreográfiájában a Sokac-Schwab vegyes házasságot vette alapul, majd hagyományteremtő céllal a mohácsi német önkormányzattal közösen rendezte meg az első bált. A lakodalmast idén is előadták a táncosok. A Schwab menyasszony szerepe ezúttal Nikinek jutott. A nagymamám még mai napig népviseletbe jár, és hát szoktunk otthon Schwabul beszélni, bár inkább csak ő, mi meg azért magyarul válaszolunk, de néha-néha kicsikar belőlünk egy-két Schwab szót. Mi egy Schwab sokat lakodalmast adunk elő, és én leszek a csávó, én leszek a vőfé, a sokat vőfé. Ugye arról szól a lakodalmas, hogy egy Schwab menyasszonyt és egy sokat főlegényt fogunk összeadni, és én leszek a vőfény, fogok a hangulatért felelni ezen a mai rendezvényen. A kisebbségben lévő nemzetiségek múltja, kulturális gyökerei általában eltérnek a többségi nemzet múltjától és gyökereitől, de egymás kultúrájának megismerése és elismerése különösen fontos, hangsúlyozta Soltész Miklós, a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkára a rendezvény megnyitóján. Azok, akik megélték idősebb korosztály a délszláv háborút, emlékszünk arra, amikor ottani, mondjuk nyugodtan ezt testvérnépek is, sajnos hatalmas nagy pusztítást végeztek egymással szembe, mennyire szomorú és mennyire nehéz ezeket a sebeket begyógyítani, és nekünk pedig a felelősségünk, feladatunk pedig az, hogy magyarországi közösségek minél több segítséget megkapjanak, hogy mindazt, amit szeretnének megvalósítani, megőrizni, azt pedig megtudják. Míg 1526 előtt Mohács lakossága kizárólag magyarokból állt, a 17. század végén az oszmán-török megszállás utáni betelepítések következtében az akkori Magyarország talán legtarkább anyanyelvű és vallású városa jött létre.